Sziasztok! Az iHima számára az igazi ismertséget az A07-es erősítő hozta el, amelyről annól én is készítettem egy videót. Ez volt az első olyan erősítő, amivel már érdemes volt foglalkoznia annak a hifistának, aki minél többet szeretett volna kihozni a szűkös büdzséjéből. Persze az A07-tel kapcsolatban azért voltak jogos kritikák is. Viszont az iHima az A07-es óta azért elég nagy utat tett meg, amint azt hamarosan ti is látni fogjátok. A cég idén ünnepli a 10 éves jubileumát, és ehhez kapcsolódóan egy sor új terméket dobnak majd a piacra. A jubileumi széria része a mai videóban bemutatásra kerülő T20-as elektroncsöves előerősítő és az A20 sztereó erősítő is, valamint a D20 DAC, amelynek a megjelenéséről a videó készítésének az időpontjában még nincs információm, és része a szériának a P600 polcsugárzó is, amely az iHima első passzív hangsugárzója, és ami, ha minden igaz, már elérhető lesz, mire ez a videó kikerül a YouTube-ra. Szóval két nagyon izgalmas terméket fogunk a mai videóban közelebbről is megnézni, és kíváncsi leszek, hogy méltóak-e a cég által aktuálisan hangoztatott szlogenre, hogy azt mondja, Masterpieces of a Decade. Tehát az első cucc, amit ma megnézünk, az iHima T20-as elektroncsöves, teljesen szimmetrikus előerősítő lesz. Kezdjük mindjárt a külsővel. A készülékház érzésre a szokásosnál nehezebb, úgy tűnik, hogy a korábbiaknál némiképp vastagabb falvastagságú a fekete eloxálással felületkezelt doboz. A ház oldalsó élei 45 fokban le vannak törve, ami mindenképpen feldobja a szokásos műszerdoboz hangulatot. Az előlap bal oldalán egy állapotjelző ledet találhattok, amely nem csak azt mutatja, hogy be van-e kapcsolva a preamp, hanem különböző színekkel azt is, hogy az XLR vagy az RCA bemenet van-e kiválasztva. Közvetlenül mellette található az infravörös szenzor ablaka. Középen egy hatalmas és nagyon ötletes módon kialakított két karakterből álló, 7 szegmenses ledes kijelzőt helyeztek el a mérnökök. A ledek fénye apró lyukakból álló mátrixon keresztül szüremlik át, amelyeket meglehetősen precízen fúrtak az előlapba. Az előlap jobb szélén találhattok egy encodert is, amellyel nem csak a hangerőt változtathatjátok meg, hanem hosszan benyomva be- és kikapcsolhatjátok az eszközt, röviden megnyomva bemenetet válthattok, duplán kattintva vele pedig némíthatjátok az eszközt. Az encoder nagyon határozott és húsos kattanásokkal kelti a prémium minőség érzetét, de kár, hogy maga a gomb egy kissé lötyög, ami ezt a prémium érzést azért egy kissé beárnyékolja. A doboz tetején találhatjátok az elektroncsövek foglalatait. Az iHima gyárilag két Swan ECC83 elektroncsövet mellékel a termékhez. Ami esetleg nekem innen hiányzik, az némi védelem a csövek köré, mert ha van gyerek vagy kisállat a családban, akkor jól jöhet ez az extra fizikai védelem. A hátlapon találhattok egy sor XLR és RCA be- és kimenetet. Ahogyan azt említettem, ez a preamp teljesen szimmetrikus, ezért érdemes ezt ki is használni, amennyiben lehetőségetek van rá. A szimmetrikus bemenetek mellett van két trigger kimenet is, az egyik az A20-as erősítő, a másik pedig a D20-as DAC számára lett megálmodva. Tehát a T20 képes vezérelni ezeknek az eszközöknek a be- és kikapcsolását is. A jobb alsó sarokban pedig egy szabvány 12 voltos DC tápbemenetet találhattok. A dobozban a tartozék csöveken és a szokásos papírokon kívül van még egy 12 voltos kapcsolóüzemű tápegység, valamint egy távirányító is. A távirányítóval ugyanazokat a funkciókat lehet vezérelni, mint az encoderrel, egy kivételével. A távirányítón található D-pad középső gombjával a kijelző teljesen kikapcsolható, addig, amíg egy gombot meg nem nyomtok a távirányítón vagy az encoderen. Viszont ilyenkor nem alszik vissza egy idő után a kijelző, tehát ismét meg kell nyomni az előbb említett gombot a távirányítón. Talán felhasználóbarátabb megoldás lenne, ha a kijelző addig kikapcsolva maradna, vagy magától visszaaludna, amíg másként nem döntünk, ahogyan ez például a Kinki Studio erősítőn is így működik. Na de kukkantsunk bele a dobozba, amire a 0. perctől kíváncsi voltam, hogy vajon az elektroncsövek csak azért vannak-e, hogy szépen világítsanak, esetleg valami katódkövető kapcsolásról van itt szó, vagy végre a csövek rendes munkát végeznek. Ugye itt aggodalomra adhat okot a 12 voltos bemenő tápfeszültség, hiszen az LCC83-nak bőven 100 volt feletti anódfeszültségre van szüksége ahhoz, hogy ténylegesen csináljon is valamit,
De persze a mai világban azért viszonylag könnyen lehet a 12 voltból sokkal magasabb feszültséget csinálni. Na most örömmel jelentem, hogy a csövek anódjára a multiméteremmel rámérve 100 volt feletti feszültséget mértem, tehát ezek nem kamucsövek, és valószínűleg tényleges munkát végeznek. A tápbemenet után van egy fémdobozzal árnyékolt rész. Gyanítom, hogy ez alatt a kupak alatt találhatóak azok az alkatrészek, amelyek a különböző tápfeszültségeket állítják elő az elektronika számára, beleértve például a csövek számára szükséges anódfeszültséget is, mivel ez a tápegység szekció nagy valószínűséggel kapcsolóüzemben működik, ezért ez az árnyékolás valószínűleg az itt keletkezett zajt hivatott kordában tartani, de persze nem vagyok 100%-ig biztos ebben, csak ez tűnik logikusnak. Ebből az is adódik, hogy bármiféle lineáris táp valószínűleg barokkos túlzás lenne ehhez az egységhez, de a későbbiekben az is ki fog derülni, hogy ez nem feltétlenül van így. Egyébként a magas anódfeszültség miatt meglehetősen Darwin-díjas megközelítés lenne aktív tápellátás mellett matatni ebben a cuccban, szóval inkább ne tegyétek. A panelon Vima, Rubicon és Panasonic kondenzátorokat látni, szóval első ránézésre az alkatrészek minősége rendben van. Az AIMA által a rendelkezésemre bocsájtott sajtóanyag alapján a T20-as panelja aranyozott vezetősávokkal rendelkezik. Ha a bemenetek felül indulunk el, akkor az XLR bemenetek közvetlenül a JRC NJW 1195-ös IC-be futnak be, amely a bemenetválasztásért és a hangerőszabályzásért felel. Az RCA bemenetek után viszont találhattok még két OPA 1612-es műveleti erősítőt is, amelyek segítségével szimmetrikus jellé alakítják az RCA bemeneteken érkező muzsikát a hangerőszabályzó IC számára. Ezután az LCC 83 dupla triódák elvégzik a varázslatot, majd a jelünk az XLR kimenetre kerül a két eleme 49720-as opampal megvalósított pufferen keresztül. Ahhoz, hogy az RCA kimeneteken is megjelenhessen a kimeneti jelünk, egy harmadik eleme 49720-as segítségével azt single-endiddé alakítják. Ebből az is látszódik, hogy akkor van a legkevesebb alkatrész a jel útjában, ha a bemeneten és a kimeneten is az XLR hajzatot használjátok. Természetesen mindhárom műveleti erősítő könnyen cserélhető. A kapcsolás része egy-egy hongfa gyártmányú relé is a kimenetek előtt, amelyek az adott kimenet némításáért felelnek. Végül az egész hóbelevancot egy ARM alapú mikrokontroller vezérli, mivel a T20 és az A20 közösen képez egy rendszert, ezért nem fogom külön a preamp hangját elemezgetni, hanem majd együtt az A20-assal. Az AIMA A20 sztereó erősítő dizájnja teljesen megegyezik a T20-as előerősítőjével, a doboz mérete és kialakítása is azonos. Az előlap bal oldalán egy háromállású kapcsolóval tudjuk be- és kikapcsolni az erősítőt, illetve aktiválni az állítható alsó határfrekvenciájú felüláteresztő szűrőt. Erről később még majd bővebben beszélek. Középen helyezték el a hangerő potmétert, ami határozott kattanásokkal tekeredik el, mintha egy encoder lenne, és egyébként kevésbé lötyögősre sikerült, mint a T20-as esetében. De a látszat csal, mert ez egy hagyományos 10 kΩ-os sztereó potméter. Ami viszont igazán érdekes az az, hogy az A20-as is ugyanazzal az ARM mikrokontrollerrel és NJW 1195-ös hangerős szabályzó és bemenetválasztó IC-vel lett felszerelve, mint a T20, szóval gyanítom, hogy a hangerő állításért itt is ez az IC a felelős. Valószínűleg a 10 kΩ-os potméterrel a mikrokontroller az ADC-jén keresztül vezérli a hangerőszabályzó IC-t. Ez persze megint csak spekuláció a részemről, de az IC-vel sokkal precízebb hangerőszabályzást és a két csatorna sokkal pontosabb együttfutását lehet megvalósítani, szóval igazi kihagyott zicser lenne, ha ez nem így lenne. Erre utal az a tény is, hogy csak 10 kΩ-os a potméter, holott ha az analóg tartományban állítanánk vele a hangerőt, és nem csak vezérlésre használnánk, akkor inkább olyan 50 kΩ körüli értékű kellene, hogy legyen. Na de vissza az előlapra, annak is a jobb oldalára, ahol egy kétállású kapcsolóval az XLR és az RCA bemenetek között választhattok. A hátlapra mindenféle jóság került, először is egy szimmetrikus XLR és egy single-ended RCA bemenet. Ezt követi egy kapcsoló, amivel 3 decibellel meg lehet növelni az RCA bemeneti jelszintjét, amennyiben olyan eszköz kötnétek rá, aminek kicsi a kimeneti jelszintje.
Ez alatt található egy potméter, amellyel a korábban már említett felülátteresztő szűrő alsó határfrekvenciáját tudjuk beállítani. A gyártó fel is tüntette a tipikus frekvenciákat, szóval nem kell vakon tekergetnetek ezt a potit. És akkor itt álljunk meg egy szóra, mert ez egy nagyon fontos funkció bárki számára, aki szubládát szeretne integrálni a rendszerében. Ugyanis itt arról van szó, hogy ha mondjuk kiválasztjuk a potméter segítségével a 80 Hz-et, akkor csak az e fölötti frekvenciák kerülnek ki a hangfal kimenetekre. Logikusan eleve azért integrálunk egy aktív szubbasszus hangsugárzót a rendszerünkbe, mert a poltsugárzónk 80 Hz alatt már nem képes betyárosan oda tenni magát, viszont teljesen felesleges azokat a frekvenciákat erőltetni ugyanezen a poltsugárzókon, amelyektől ezek a hangfalak amúgy is csak szenvednének. Szóval egy szubláda kimenettel rendelkező erősítő, felülátteresztő szűrő nélkül nem túl hatékony megoldás. Az eredménye ennek pedig az, hogy a poltsugárzónk sokkal tisztábban és kevesebb torzítással fogja lesugározni azokat a frekvenciákat, amelyekre a fizikai korlátai predesztinálják, míg a mélyláda meg szépen alá fog dolgozni azzal a frekvenciatartománnyal, ami pedig a számára csak új gyakorlat. A szubláda kimenet felett van egy bypass feliratú gomb, amely akkor lesz hasznos, ha a T20-as elektroncsöves preampet, vagy akár egy hangerő szabályozható DAC-ot szeretnénk az A20-assal együtt használni. Ezzel a gombbal ugyanis teljesen ki tudjuk kerülni az A20-as saját előerősítőjét és hangerőszabályzását, és a bemenetekre érkező jelet közvetlenül a TPA 3255-ös IC kapja meg, tehát ez a gomb végerősítő módba állítja ezt az eszközt. Ennek az a nyilvánvaló előnye, hogy feleslegesen nem megy át egy csomó alkatrészen a bemeneti jelünk. Ha pedig kevesebb az alkatrész, akkor rövidebb a jelút, kisebb a zaj és jobb a hangminőség. Az erősítő ráadásul teljes áramtalanítás után is megjegyzi ennek a kapcsolónak az állását. A bypass kapcsolótól jobbra két pár hangsugárzó terminál találhattok, majd pedig egy 12 voltos trigger bemenetet, ugye ide kell kötni a T20-as megfelelő trigger kimenetét, majd végül alatta található egy szabvány DC tápbemenet. Természetesen az A20-as dobozában tartozékként a papírok mellett helyet kapott egy 48 volt 5 amperes gallium nitrid tápegység, valamint egy trigger kábel is, ami tulajdonképpen egy rövid jack-jack kábel. Az A20-as belseje is kellően takaros. A két nagyobb elkó valószínűleg Rubicon, és a két cserélhető eleme 49720-as opamp mellett itt is Panasonic kondikat találhattok. Az ennyi W1195-ös IC melletti Samsung kondikat viszont nem teljesen értem, azért alsó polcosnak a GT szériát nem nevezném, és valószínűleg nem is kritikus helyen találhatóak, de azért jó lett volna itt is egy Rubicont, Nichicont vagy Panasonicot látni. Az ARM mikrokontrollert már említettem. A felülátteresztő szűrő alsó határfrekvenciájának a beállítása teljesen analógnak tűnik, egy sor NE5532-es opampal és a hozzájuk kapcsolódó RC tagokkal oldották azt meg. Emellett az RCA bemenetek szimmetrikussá alakítását is ugyanilyen műveleti erősítők végzik. A TPA 3255-ös erősítő IC ezúttal is a panel alján kapott helyet, és egy tekintélyes méretű alumínium tömb segítségével viszik át a keletkező hőt a készülékházra. Ez továbbra is egy bevált és hatékony megoldás. És igazából ennyi az érdekesség, amit a belső felépítéssel kapcsolatban el tudok mondani, de persze a kapcsolási rajz hiányában ez inkább csak olyan megalapozott találgatás a részemről. Ha esetleg valamit benéztem, akkor nyugodtan javítsatok ki a videó alatti kommentmezőben. Na és akkor forduljunk is rá a hangminőségre. Az A20-as hangja önmagában nem sokban különbözik az AIHIMA eddig megismert sztereó erősítő modelljeitől, legyen az az A80-as vagy az A70-es, tehát amit azokkal kapcsolatban már elmondtam, az az A20-asra is vonatkozik, egy kivétellel. Az NJW1195-ös IC által biztosított precíz hangerőszabályzás és a két csatorna pontosabb együttfutása azt eredményezi, hogy sokkal pontosabb sztereó képet kapunk, ez elég szembetűnő változás a korábbi modellekhez képest, szóval ezzel mindenképpen jó irányban mentek el a fejlesztők.
Viszont a magas hangok pontossága és minősége hát nem igazán változott, nem nevezném rossznak, de mindig is ezt tartottam a TPA 3255-ös IC köré épült erősítők gyengeségének, na meg azt, hogy a magas hangok mennyiségét némiképp befolyásolja a rákötött hangfal terhelő impedanciája is. Ez az elképzelés egészen addig tartotta magát, amíg be nem kötöttem a T20-as elektroncsöves előerősítőt a láncba, és be nem kapcsoltam a bypass üzemmódot az A20-ason. A csövek ugyanis valami olyasmit csináltak a rendszer hangkarakterével, amire hát nem igazán számítottam. Először is a középtartomány minősége, meg ahogy ez a tartomány egy kissé jobban ki van emelve, miközben az ének és az ebben a tartományban operáló hangszerek le vannak öntve ezzel a meleg mázzal, az nagyon jót tett az összképnek. Ha lehet ezzel a képzavarral élni, olyan, mintha inkább egy hibrid csöves AB osztályt hallgatnék. Mindezek mellett megmaradt a mély hangok amolyan D-osztályos feszessége és kontrolláltsága, amit viszont kifejezetten kedvelek a TPA 3255-ben, és ez a meleg és középen nyílt hangkarakter nagyon szépen el is maszkolja a magas hangok korábban említett pontatlanságát. Még mindig ott van, de nagyon rá kell fókuszálni, hogy halljam, az ember meg alapvetően nem így hallgat zenét. Mivel mindkét eszköz külső tápegységet használ, ezért a szokásos módszeremmel meg is mértem a zajszintjüket, és az általam készített publikus adatbázisba fel is töltöttem az eredményeket, amelynek a linkjét megtalálhatjátok a videó leírásában. Szóval alapvetően mindkét tápegység jól teljesített. A T20-ashoz járó 12 volt 2 amperes kapcsolóüzemű tápegység az iFi iPower 2 szintjén mozog, amíg az A20-as erősítőhöz adott GAN tápegység ettől némiképp elmarad, de a kapott érték még így is jónak számít, hát azt figyelembe véve, hogy egy kb. 240 wattos tápról van szó. De aztán arra gondoltam, hogy lépjünk egy szinttel feljebb. Van nekem itthon ugyanis egy 12 voltos és 2 amperes Studer 900 klón lineáris tápegységem, valamint az AIHIMA A07-eshez vettem annó egy 48 volt és 800 wattos kapcsolóüzemű tápegységet. Azt kell tudni erről a két tápról, hogy mindkettőnek olyan kicsi zaja van az emberi fül számára hallható frekvenciatartományban, hogy a jelenlegi DIY módszeremmel nem is vagyok képes megmérni azt, mert mindkettő zaja vagy a Steinberg hangkártyám zajának közelében, vagy az alatt van. Az biztos, hogy mindkettő táp lényegesen alacsonyabb zajjal rendelkezik, mint az AIHIMA gyári tápjai. Na most én arra számítottam volna, hogy mivel a T20-asban a belső tápvonalak kapcsolóüzemű topológiával vannak megoldva, ezért semmi hatása nem lesz annak, hogy egy jó lineáris tápot kötök a gyári helyére. Hát ennél nagyobbat nem is tévedhettem volna. A T20-asnak van egy nagyon halk alapzaja, amit a hallgatási pozícióból még az én érzékeny hangfalaimon sem lehet hallani, de azért ha közvetlenül odatartom a fülemet a hangfalamhoz, akkor lehet hallani egy nagyon halk susogást és egy ugyancsak igen halk 50 Hz-es búgást. De semmi komoly, a kinki stúdió erősítőmnek is van ekkora alapzaja. Egyébként ezt a zajt egyértelműen a T20-as csinálja, mert az A20-as erősítőt önmagában bekötve teljesen alapzajmentes a rendszer. Szóval a Studer 900-as tápot bekötve az 50 Hz-es búgás teljesen megszűnt, és a korábban tapasztalt fehér zaj is némiképp halkult. Viszont nem csak objektív javulás volt tapasztalható, hanem szubjektív is. A hangkép egy picivel koherensebb lett, a kontúrok élesebbek, és a mélyek is precízebbek, de ez utóbbit inkább annak tudom be, hogy a 800 wattos tuning tápnak, amit az A20-asra kötöttem be, hatalmas tartalékai vannak. A lényeg tehát az, hogy amikor az ember hülyeségnek gondolja, hogy egy ilyen eszköznél tápot cseréljen, akkor az általában okos megközelítés, de ebben az esetben hallható javulást okozott az amúgy nem rossz minőségű gyári tápok komolyabbra cserélése. Az már persze más kérdés, hogy érdemes-e ennyit még pluszban rádobni erre a rendszerre, de az biztos, hogy nem teljesen kidobott pénz. Tisztán látszódik, hogy az AIHIMA meghúzott egy költségkeretet, és a lehetőségeik ismeretében 10 évnyi tudást és tapasztalatot csürítettek bele ebbe a 10 éves jubileumi termékszériába. Ebből adódóan az ő értelmezési tartományukban talán nem feltétlenül túlzás a videó elején emlegetett szlogán. Ezúttal nem akar mindenáron szuper olcsó lenni a cucc, de hál' Istennek azért attól még messze vagyunk, hogy drágának nevezzük ezt a szettet. Én mindenképpen azt javaslom, hogy a T20-ast is vegyétek meg az A20 mellé, mert az AIHIMA elektroncsöves előerősítője brutálisan sokat dob az összképen. Én nagyon rég nem tudtam ennyire lelkesedni valamiért,
és nálam a T20-A20 kombó az olcsó Chi-Fi szettek mezőnyében jelenleg a képzeletbeli dobogó tetején áll, pont. A videóm alatti leírásban találtok majd linkeket az AIHIMA németországi Amazon boltjához, valamint kuponokat is, amelyekkel 15% kedvezményt kaptok a termékek árából. Továbbá az AIHIMA azt az ígéretet tette nekem, hogy aki most egy T20-ast vagy egy A20-ast vásárol, az ajándékba kap mellé egy alumínium állványt is. Felhívnám a figyelmeteket, hogy a leírásban található linkek nem úgynevezett affiliate linkek, tehát a kedvezmény nektek jár, és én egy kannyi vasat sem kapok a vásárlás után az AIHIMA-tól, és ez továbbra is így helyes. Viszont a videóra ennek ellenére kitettem a fizetett promóció jelzést, mert a tesztelt termékeket nem kell visszaküldenem a gyártónak. Transzparencia rulez. Ha szeretnétek támogatni a munkámat, illetve rendszeres támogatóként csatlakozni a YouTube csatornámhoz, akkor a videó leírásában megtalálhatjátok a szükséges linkeket. Ezeken felül lájkoljatok, vagy diszlájkoljatok, iratkozzatok fel, ha ezt esetleg még nem tettétek meg, és kommenteljetek is a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek a videómat, nem sokára újra jelentkezem.